ugye a regisztrációs oldalon nem tudja ugye a névhez társítani a fényképet, akkor ő is tudja. Tehát Szalai Ferenc, Szatmári Viktor, Terrai Tamás, Fejes Balázs 2, és Marói Ákos. És akkor át is adom a szót Szalai Ferinek, aki a remélhetőleg 5 perces előadást meg is tartja. Na, hát sok szeretettel köszöntök mindenkit. Az igazság, hogy nem először tartok előadást a Meetupon, de azt kell, hogy mondjam, hogy először izgulok. Mert először kell áttekintenünk, hogy mit is csináltunk az elmúlt egy évben, mit akartunk és mi lett belőle, ugye ez a nagy kérdés. Úgy indultunk neki, hogy nem hittük el, hogy egy éven keresztül minden hónapban tudunk 5 előadást összehozni, és ettől féltünk egy kicsit, de végül rájöttünk, hogy de igenis lehet Magyarországon is 5 megfelelő mennyiségű és érdekes előadást találni, még nyáron is, amikor eléggé uborka szezon van. Na de milyen előadásokról is volt szó, miben gondolkoztunk? Hát elsősorban a figyelmünket természetesen technológiai dolgokra, illetve elkészült, illetve készülő mindenféle projektekre, és találtunk ennyi előadót, ami nekünk tényleg meglepő volt, és örültünk neki. Az előadás formátuma mindenkinek egy kicsit furcsa volt elsőre, néhányan meg is kérdőjelezték, hogy így értelmesen el lehet mondani bármit is. Szerintem jó pár előadó bemutatta az elmúlt év alatt, hogy már pedig ennyi idő alatt is el lehet mondani, és hát alapvetően ti is megszoktátok. Fontos volt számunkra, hogy az esemény független legyen. Ez elsősorban azért volt fontos, mert ezzel egyfajta hitelességet szerettünk volna fenntartani, és ezt továbbra is úgy gondoljuk, hogy ennek a rendezvénynek erről és így módon kell szólnia. Természetesen ez nem jelenti azt, hogy nem lehet minket támogatni a saját munkátokkal önkéntesként, vagy pedig egyéb hozzájárulásokkal, de ez a támogatás mindenképpen egyfajta kollaboratív munka eredménye. Tehát együtt dolgozunk azért, hogy ez az esemény egyre jobb és jobb legyen, és hát eddig az itt látható módon és formában támogatták a különböző szervezetek az előadás sorozatot. Néhány szám arról, hogy mi is történt az elmúlt egy év alatt. Volt egy jó pár előadásunk, mindenféle érdekes adatokat írtunk ide össze, és azt kell, hogy mondjam, hogy igen, szép számban regisztráltatok az oldalon, és ezzel elértük azt, hogy a Meetup New Technology szekciójában mondjuk az első 10 között legyen ez az előadás, és ez mindenképpen nagy örömünkre szolgál, és hát nem szabad elfelejteni, hogy ez itt elhangzott emberek elég jelentős mennyiségű munkát beleraktak ebbe az egésznek a megszervezésébe. Itt néhány újabb statisztikai adat, elsősorban azoknak, akik imádják a statisztikai adatokat. Az első arról szól, hogy hányszor voltál a Meetupon az alapján, hogy bejelölted, a másik meg, hogy nőttek a regisztráltak számát. Jól látszik, hogy van egy komoly 30-40 fős kemény mag, aki rendszeresen eljár különböző okok miatt. Vannak sikereink, úgy érezzük, hogy csináltunk valamit ez alatt az egy év alatt, és azt kell, hogy mondjam, hogy az egyik legfontosabb, hogy talán az egyik legfontosabb, hogy találtunk egy megfelelő helyet, ami befogadott minket, és ezt ezúton is szeretnénk újra megköszönni, és hát az, hogy eljöttök, és mindenféle módon segítitek a mi munkánkat. Meg hát nyilván az előadókkal aztán beszéltek, szóval úgy pezseg az élet, ez a legfontosabb eredmény. Persze, mint láttátok, az elmúlt egy év alatt mi is szenvedtünk különböző problémáktól, és hát nem rejtjük véka alá, hogy ezekből a problémákból még egy jó pár mindig fennáll, de hát folyamatosan dolgozunk azon, hogy egyre jobb és jobb legyen. Nyilván hát többek között az egyik, nekem egyébként tipikusan ez egyik fontos problémám másnap reggel felkelni. És egyébként ezen kívül vannak ilyen csillagrombolós terveink, amikről most fogok beszélni. Ugye, hogy az odáig szép, hogy idáig eljutottunk, de akkor hogyan jutunk tovább? Természetesen a legfontosabb dolog, hogy 2008-ban is szeretnénk 12 meetupot, 5 előadóval és lehetőleg színvonalas előadásokkal, ez az alap. De azt gondoljuk, hogy nem áll meg itt a történet, szeretnénk, és már formálódóban van
április közepére, remélem, hogy ez igazzá is válik, április közepére egy speciális, elsősorban az Identity Management témakörrel foglalkozó speciális meetup, tehát éppen ezt szervezzük, úgyhogy ez ügyben majd mindenki megkapja a megfelelő tájékoztatást, és hát egyéb közösségi programokat is tervezünk arra vonatkozóan, ahol egy kicsit részletesebben, jobban bele tudunk mélyedni a különböző témákba. És hát értelemszerűen, amit elmondtatok, azt csináljátok is meg, tehát éljenek a projektek, és a demók azok végül igazi éles rendszerekké váljanak. És hát itt a vége, fuss el véle, de csak az elmúlt egy évre, és 2008 pedig, hát 2008 már elkezdődött, de a következő évadja a meetupnak az zajlik tovább, úgyhogy ajánljatok előadókat, gyertek előadni, és csatlakozzatok az egészhez. Köszönöm szépen a figyelmet! Annak ellenére, hogy ez egy ilyen személy előadás, azért lehet kérdezni. Jó. Ezek szerint minden világos volt.